Sziasztok! Maró vagyok, és mint gondolom ti is tudjátok, kijött az 1.3-as verzió, és teszteljük is le. Én most kreatív módon fogom ezt megcsinálni. Én már elkezdtem, megmutatom, hogy mi van betartva, és én még templomot nem találtam. Nem tudom, hogy ti már találtatok-e. Na mindegy, akkor. Igen, ez itt az eszköztárunk, úgymond. Külön van szedve építőanyagok, és természetesen be lett tartva ez a smaragd is. Persze természetesen van blokk, és ásványi smaragd is. Ilyen normális smaragdot még nem találkoztam, úgy mint a Diamond, meg ilyesmi. Vannak díszítő elemek, van végzetláda is, mondjuk azt nem tudom, hogy mióta díszítő elem. Mindegy, vörös dolgok is itt vannak, igen, hangdoboz mindenféle. Közlekedés is itt van, egyebek is itt vannak, ugye ezek az idézők, stb. Tárgyak keresés, hát ez itt a kis új megszokott eszköztárunk, itt van a smaragd, na de ilyen smaragdot még nem találtam, mint mondjuk itt a Diamond, vagy a vas, vagy az arany. Itt az új csapda is, az ételek, azok ugye nem változtak, szerszámok sem, ezek se változtak, ezek csak a potik, pedig megtaláltam a smaragdot. Hú, ez hasonlít a Diamondra, csak zöldbe. Hát, megpróbálok craftolni valami kis eszközöket. Nézzük csak. Ugye kell a crafting table, stick természetesen. Az építőanyagoknál van a stick, vagy itt. Hát be kell vallanom, nekem tetszik ez a verzió, és ugye a megszokott módon itt tudjuk feltenni a eszközeinket és a többit. Igen, és aki magyar Minecraft-tal játszik, az sajnos le kell lomboznom, mert a Too Many Items nincs bemodolva. Tehát ez azért, ezt úgy hülyeségnek tartom. Na mindegy. Hát ez nem jött be. Szerszámok nincsenek. Ez mondjuk elég nagy hülyeség. Páncélok sincsenek. Akkor ez egy kalapszar. Ha már unjátok ezt a szöveget, akkor változatosság kedvéért. Na mindegy, ezt inkább hagyjuk. Igen, sötétedik. Nem tudsz semmit tenni a sötétség ellen. Kivéve, hogyha ágyat használsz. Nem kellenek. Hát nos barátok, ezt eléggé el lett cseszve. És akkor induljunk el templomot keresni. Nézzük csak. Harcoljunk egy pók ellen. Megnézzük legalább ennek az 1.3 csodának a harcmodorát. Nem pontosan ugyanaz, csak mivel én ugye most kreatív módban vagyok, ezért nem támadott vissza. Mi a csöcs? Ezt most ugye itt ti is látjátok, hogy a skeleton a pókon lovagol. Emberek! Távozz, sátán! Távozz! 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 Jézus Krisztus! Úristen! Úristen! Hát jó, ezt inkább itt is hagyom, mert még megfertőz. A hülyeségével. Jézusom! Emberek!
Dafuk. Dafuk. Mit keres a fa tetején? Egy gomba. Na mindegy, hagyjuk. Ez még tűrhető. Na de, ez szerintem egy egész jó ötlet, hogy így a fára kakaóbabot tesznek. Ez akkor van megérve, hogyha már ilyen, így világít, kicsit belaggoltam, elnézést. Így világít, akkor van megérve. Szerencsénk van, kapunk belőle valamit. Ha pedig nincs megérve, akkor ilyen kis szarszínű, hát ilyen nem világít, az a lényege. Vannak ilyen elhalt indák, vagy nem tudom mik ezek. Gyárilag hibás indák. Végül is egész jó ez a kis 1.3. Természetesen a malacon még lehet lovagolni. Malac. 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 Haha, lovagoljunk. Haha. Jó játék, na mindegy. Még akkor most elindultam templomot keresni. Nem tudom, hogy... Egy alma. Nem tudom, hogy találok-e, vagy nem. Tudjátok mit? Gyorsan dobok össze itt egy end portált, csak először. Valamit muszáj kipróbálnom. Ünneprontók, nem lehet a tehénen lovagolni. Na mindegy. Akkor építőanyagok. Ugye, a pokolkaput obszidiánból kell gyártani. Hoppá. Hoppá. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Hopsz. Itt elkúrtam. Anyád. Oké, sietnem kell, mert hamarosan kifutok az időből. Intense. És nézzük meg, hogy a pokol változott-e valamit. Elnézést a háttérzajért. Így parkolj, légy szíves! Igen. Ugye a pokol az nem sokat változott, a megszokott tűz és a láva itt is elérhető. Igen, ez nem sokat változott. Na jó, van, a kedvetekért csinálok ide egy end portált is. Főleg, hogyha rájövök, hogy az hol is van. Ma. Itt van. Na jó, van itt valamit elrontottam. Na jó, akkor ezt nem fogom megmutatni. Az endet. Ezt a világot innen most szépen kitörlöm, és megnézem, hogy teljesen laposba van-e valami kis változás esetleg. Ki fog futni az időből. Na jó van. Sietnem kell. Igen. Ugyanaz. Teljesen ugyanaz. Bárányok. Nézzétek csak! Milyen kis aranyos! Hello! Kurvanyád, kurvanyád! Nem kell, úgyse fogok sticky piston csinálni. Szokásos NPC falu. Na jól van, ennyi volt az 1.3 bemutatása. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!